Miskolci Színház játéktereiben professzionális körülmények között számos fiatal színházművész kap bemutatkozási lehetőséget, széles szakmai nyilvánosság, valamint a színház szerető miskolci közönség előtt. Jelen pillanatban épp a külföldi csapatokat várjuk, repülővel, busszal, teherautóval mindenki érkezik Európa különböző részeiből. A budapesti egyetemisták már itt vannak, éppen próbálják a Beat című előadásukat. Ez a zenés színészosztálynak, a végzős színészosztálynak az előadása, és remélem, hogy egy fantasztikus fesztiválnyitány lesz. 5 csoport jön külföldről. Kocsiban ülnek, és nem tudják kiszámolni, hogy Szarajevóban mikor érnek ide, amikor van nekik 4 határuk. Nem? Ha bármiben tudunk segíteni, itt vagyunk. Érezzétek jól magatokat. Köszönjük szépen! A fesztivál programba az előadások mellett délelőtti tréningeket illesztettek a szervezők, melyeken neves szakemberek irányításával különböző hangszeres, zenei, énekes előadói, illetve tánc és mozgásmetodikákkal ismerkedhetnek meg a résztvevők. Az előadások utáni szakmai értékelésekre magyar drámaírók vezetésével kerül sor, és a komplex színházi látásmód jegyében a rendezvényen egy vizsgafilmekből álló vetítéssorozat és egy látványterveket bemutató kiállítás is helyet kapott. Ez a Magyar Képzőművészeti Egyetemnek a látványtervező mesterképzésének a kiállítása. Elsős és másodéves hallgatóknak a munkái, Csehov, illetve Shakespeare, Cseresznyéskert, Sirály, Shakespeare-től pedig a Tévedések vígjátéka, jelmez, díszlettervek, illetve van egy báb. Itt állunk a szemtélyben. A szemtélyben áll a szemfa, és ez a kétségbeesett tavaszvárásnak a szimbóluma. Amikor elhatároztuk, hogy a fesztivált szemnek fogják hívni, ez Színházi Egyetemek Miskolcon, akkor arra gondoltunk, hogy olyan jó lenne, hogyha ezt az érzékszervünket, amely a nyitottságnak, a bizalomnak, a kíváncsiságnak, a belátásnak a szimbóluma, hogy valahogyan a helyi iskolákkal is megosztanánk. Ezért 6 középiskolával, illetve általános iskolával a gyerekekkel közösen díszítjük fel, és amit mögöttem látható, az ennek a közös munkának a terméke. Én imádom ezt a fát. Ez az utolsó év, sőt már a tavalyi év is olyan volt, hogy mindenki külön más színházakban, vidéken játszott, Budapesten belül is más-más színházakban, és alig találkozunk. És most az ilyen alkalmakkor így összejön a csapat, és leginkább most, ahogy jöttünk ide Miskolcra, a buszon találkoztunk így elsőrek, és akkor mindenki megörült egymásnak, itt meg a próbák alatt feljöttek a régi emlékek. Egymásnak mit tudnak átadni, az a fontos. Tehát a román főiskolásokkal beszéltem, a bukarestiekkel, elhűlve kérdezték, hogy ezek az emberek konzervatóriumot végeztek, vagy színészosztályt. Mondom, színészosztályt végeztek, zenés színészosztályt. Úristen, itt van ilyen? Mi is kell csináljunk egyet, mondták. Tehát, hogyha már ennyi elindult, ez fontos. Bennünket nagyon bonyolult politikai környezet vesz körül Boszniában. Tényleg nagyon bonyolult, és azt gondolom, hogy George Orwell 1984-e pontosan ráillik a boszniai helyzetre. Ezért elhatároztuk, hogy megcsináljuk. Változtattunk egy kicsit a szövegen, és az előadást kiegészítettük mai dolgokkal, azért, hogy még aktuálisabb, még egyetemesebb legyen. Ez a fesztivál nevében a kontaktusteremtés szimbólumával egy olyan helyzetben jön létre, amikor a rendezvényen megvalósuló nemzetközi szakmai párbeszédnek egy magába zárkózott és fásult külvilágra kell reflektálnia, és ebben a helyzetben kell egyetemes értékeket felmutatnia, érzékeny gondolatokat megfogalmaznia nem csak most, de ahogy a műsorfüzet beköszöntője ígéri, az elkövetkezendő években is.